Most az összes pályámat fogom lejátszani a tesómmal. Első is, ugye nekem van 11 pályám, itt van, ahogy látjátok. Először gyertek, a tesómmal lejátszuk az elsőt. Na, gyere. Oké, jött a tesóm. Most lejátszuk. Azt mondja a tesó, lehetetlen. Oh, ne! Mi? Várj, már megtom. De is siesek. Igen, nincsen checkpoint. Jó, gyors! Ne! Mi ez? Hogy? De mi ez? Milyen nehezet csináltam? Dobd föl! Nem! Mondom, hogy itt van checkpoint. Nincs. Jó! Mekkora! Gyere be! Mi? Én még csak itt tartok, gyere! Várj már meg, Tomi! Gyors! Még itt az annak a lövésnél. Mi ez, hogy kiesek? Ez neked könnyű. Mi ez? Várjál, van egy ötletem, srácok. Nézzük, várjál. Hajj meg! Jó! XD! Jó! Nagyon jó. Jó. Hello. De mi ez? És nincsen checkpoint. Ilyen nehéznek csináltam, gyerek, ez hogy? Még csak nem áll. Leelőzött a kis tesóm. Jó, most látszok, a következő pályát fogjuk megnézni, és mindjárt megmutatom. Na most folytatjuk a halaba a pályából. Na gyertek, tesómmal. Várj, hívom. Gyere. Jó. Ez egy picit könnyű lesz itt az előző, mert a Tori gyerte, a tesóm gyerte meg. Jó! Ó, ez... Ilyen könnyű pályákat hogy csinálok én? Igen, nehezeket is talán. Várj, nézzétek, srácok, van egy ötlet. Ne, mi ez? Toni, ne menj be, várj már. Várj már meg, gyerek, én most jövök el. És már vagyok kaka.
Addig a tesómnak van 2-0 pontja. A 11-ből 2 pontja van. Most már egy picit nehezebbek lesznek ezek. Nézd, most itt van a harmadik, az ugó pálya. Ez enyémek nézzétek most. Gyertek az én. Gyere, Tori. Uvú. És legyen szívesek, létszik, iratkozzatok fel rám, aki új, és like is létszik. Létszik. Jeleske. Jó, ez egy picit nehéz. Mi ez? Semmi ez. Ó, az nagy pró. Júj! Ez milyen szar volt, gyerekek? De várj már meg, Tori! 3-0. Ez nagy sákás. 11-ből neki 3-ból. Hogy gyerek? Jó, most következik a 4. pályán, srácok. Itt van a Merry Xmas. Igazából ezt karácsonyra csináltam. Már elmúlt, de nem baj, akkor is játszok le. És most következik a könnyű pálya. Pedig ez nagyon jó ez a pálya. Merry Xmas. Nézzétek, milyen jó ez! Ó, úgy de szar az osztím, gyerekek. Mekkora próság. Fogd már benne, nem vagyok én még. No Démon a nevem, hagyjál már. Ki fogok boggolni ember a pályán. Ez mi a szar? Hogy tartasz te ott? De nem menj már bele, péles. De kurva! De mit csinálsz, gyerek? Még 0 van a tesómnak. A 11-ből 4-0. Nekem kéne már csak 7. Na jó, itt nehezednek a pályák. Nehezednek. Ide érkeztünk, srácok, a blogdes pályámba. Tori, gyere! Ez már nehéz lesz, ezt én nyerem meg. Ezt már én nyerem meg, vámosz gyerek. Ezt én nyerem meg, hagyjál már te. Meg foglak dobni, aztán megnézem. Ha te leszel elől, elhiszem. Jópa, ezt ki nem fogod vinni, ezt én csináltam, tehát én fogok vinni. Mi? Hogy tart? Jó, végre. Nem tudja a trükköt a gyerek. Hajj meg. Ez a 200. Mi? Hogy mentél oda? Jó, én is itt vagyok. Végre kiesett a gyerek. Nagyon jó helyre tartok, hogy ez a 200 IQ. Ó, mekkora! Úgy! Gyere csak! Ne! Ezt meg kell nyerem. És nem esik jó. Hányszor? Jó. Itt van, ezt én nyerem meg. Nem biztos. Várjál. Jó!
ezt én nyerem meg, vamos, igazi vamos. Ó, még csak látom, ott van. Finish előtt. Ez az! 7-1! Addig... Ó! Szerintem ezt már nem nyerem meg. Várjál, Toni, várj, van egy ötletem. Jó, most jön az 5., vagy nem tudom mennyedik pályám. Nem. De... Hát a Pro Snap lesz. Ez nagyon nehéz. Toni, ezt nem fogod kijátszani. Ez az 7-1. Tesómmal. Hogy várjál, te 7-re tartasz? Vagy 4? 7. Neked mennyi van? 4 vagy 7? 4, akkor jó. Neked van 4, nekem 1. Tori, te mondod, nagyon könnyű, megnézem, ki fogod játszani. Ez! Ki se viszi ebben. Dehogy labdával. Te mondod, labdával kell. És nem tudod ötni. Te azt mondod, ez az. A Menos Daily szólót az... Enter is a wrong number. Mit tudod a kezem? Egy loser fejet. Hát jó van, utána te pályáid jöjjön. Majd megnézem. Loadingezik, gyerek! Jó, error. Az nem baj. Ja, nem itt. Gyere! Toni, ezt nem fogod kivinni. Szusz meg. Szusz. Szusz. Gyere te. Jó, gyere, szusz meg. Szusz meg. Vagy szusz amúgy. Na, ezt nem fogod kivinni. Egy feliratkozás, meg egy like, PLS. Gyere, gyere. Gyere, a PLS srácok. Feliratkozás, hogyha én nyerek. Egy like, hogyha a tesóm nyer. Szerintem mindenki egy like-ot fogja dobni. Te, gyere. De nem, de mi? Hát az jó, ne estél. Ez a wrong number. 4-3. Easy win, bro. Easy win, easy win. Bra. Nekem 13 pályád. Mi neked 13 pályád van? Jó, akkor majd egy picit is nézünk belőle. Először az én pályáimat szeretném. Jó, a clutch pálya, az nagyon nehéz. Ez nagyon nehéz, Toni, gyere. Hívlak. Komoly, gyere. Na, gyere. Ne, ezt én nyerem, 4-3-ra tartasz, de ezt akkor is én nyerem. Ezt én nyerem. Jó, nem tudja a gyerek a titkos helyet, az a jó. Jaj, szia, Toni. És nem tudnak megdobni. Rossz helyre megy a gyerek. Hát nem tudja, gyerek.
checkpointot újra kezdem. Tori, hogy ugorjak fel a fejedre? Várják, lecsolni nem lehet. Azt hogy átboggolom keret. Ne! Igen, megtol direkt. Jó. De mit tudsz meg? Jó, ez itt könnyű lesz. Nem dobod, gyerek, megdob a labda. Hát, segfej. Az ekkora. Jó! Easy win! 4-4! La. 4-4! Próság! Szúj! Ez easy win! Jó, várjál, most jön még egy klács